Ne táncolj, megint meghaltunk egy hegy előtt mi is. Nyomalba vissza kanyarítunk. De most kettősből próbálok elindulni. Igen, próbálnék. Tehát be rettenetésben. Menjél hátra. Felgyűrtük a havat magunkkal. Indulj. Ez lesz az. Szoblokról meleg, hogy legalább meleg volt. Na jó, és akkor most mi az út? A fa mellett áll, és akkor egy nagy szélpanti. Na én a másik felé gondoltam. Ott is lát, csak azért nem megy ott ki biztos. De legyen lesz. Jó, szedjed. Szépen. Nem a két fa között megyünk, ugye? Nem, itt nem. Szóval között a tölgyiné. Ah, de ez kurva király, az meg milyen szép a talaj felfelé. Meg ilyenkor gondolkozok el, hogy milyen hülye voltam, Suzuki-val egyedül átmentem $20 arra. Nem volt tél, de azért volt egy-két ilyen mocsaras vidék, amikor ahol jó nyugodtan belé eshettem volna. Várj, itt a másik innen. Szentől azt gondoltam, ott arra felmegy az út. Mekkora lik van ott. Úgy lenne fasz, ha kintről filmezné valaki. Igen. Elé fussak egy olyan 50 méter. Hát nem tudom, itt meg tudnék állni. Csak úgy összehavazod magad. Nem baj, hát aztán most már belefér.